A Petrich család történetét 1772-ig sikerült visszavezetni. Ekkor született Tolnán Petrich János, aki kötélgyártó volt. Fia Petrich József kezdi a mézes kalácsos mesterséget immáron Szekszárdon. Őt a 19. század közepén a következő nemzedék, Gottfried követi, aki kikísérletezte a Petrich féle mézes puszedlit. Petrich Gottfriednek 7 gyermeke született, 2 folytatták a mesterséget, József és István. A Magyar Iparalmanakja is említést tesz a Petrich családnak erről a 2 gyermekéről. A régi szerszámok közül egy maradandó, ami a mai napig forgalomba, pörgésben van a kezembe, lehetett látni a tésztanyújtás közben, az a kis sodrófa nagyapámé volt. Hát én ebben tanultam meg, a mai napig ebben dolgozom, amikor dolgozok. A fiam, a Szilveszter, ő már a cukrás sodrófához van hozzáfokva, szokva, ő nem tudja ezt így pörgetni, mint ahogy ez megtanulja az ember, és én is nehezen tanultam meg édesapámtól, de szerintem még elég szépen pörög. Petrich Szilveszter gondolatai. Úgy tekintünk a családunkban a felmenőinkre, mint egy több száz éves fa gyökereire és törzsére. Ahogy a fának is szüksége van a növekedéshez, új hajtások neveléséhez, gyökerekre és erős törzsre, úgy kapaszkodunk és táplálkozunk mi is a gyökereinkkel, erőt merítve a folyamatos megújuláshoz és növekedéshez, újabb és újabb mézes kalácsos nemzedékek kineveléséhez. Több tonna mézes kalács tészta feldolgozásából, több tízezer mézes kalács feldíszítéséből rengeteget tanul az ember, különösen, ha hobbiként és hivatásként is tekinti a munkáját. Márpedig nálunk ez így van. A mézes kalácsok iránti szeretetünk 2 forrásból táplálkozik. Egyrészt a mézes sütemények ízeivel, zamataival való játék lehetőségéből, másrészt a figurás mézes kalácsok kimeríthetetlen forma, szín, motívum és mintavilágából. Számtalan mézes finomságot alkotunk otthon is, önmagunk szórakoztatására. A díszítésnél pedig az adja az örömet, hogy az egyszerű, fehér vonalaktól indulva, a sárköz motívumain, vagy a goblen mintákon át, egészen a modern 3D-dimenziós darabokig bármit megvalósíthatunk. Mindez azonban csak a külső burka héja a munkánknak. A mézes kalács számunkra eszköz. Munkánknak az a tudat ad értelmet, hogy általa érzéseket közvetíthetünk. Köszönetet, hálát, szeretetet, elismerést. Örömmel gondolok arra sok-sok emberre, aki ezt felismerve velünk mondja el érzéseit, barátjának, szerelmének, családjának, vagy éppen a tanárának. Nagyapámék idejében is már 2 a gyerekek közül ezt a szakmát választották, és a város különböző 2 részén csinálták ezt a mesterséget. Aztán nagyapáméknál született 4 fiú, mind a 4 ebbe a szakmába nőtt fel. A legidősebb sajnos ő fiatalon meghalt, de a másik 3 az folytatta a mesterséget. Az idősebbik az talán is sokan emlékeznek még rá, úgy hívták, hogy Pelényi, mert ő magyarosította a nevét. Ő cukrászdát üzemeltetett a sétakertnél, aztán később fagyizót hoztak létre az 50-es évek közepén. A másik nagybátyám az a cukorka készítése, tehát kemény cukorkára arra összpontosított. Őstőmérné tanulta az alapokat, és a Széchenyi utca 1-ben, ahol most a Skála áruházban, ott volt neki cukorka üzeme, melyet aztán hát mind a 3 testvérét egyébként 51-ben államosították, elvitték a felszereléseket. Őnála érdekesség az, hogy innen úgy vitték el a cukorkakészítő gépeit Bajára, hogy ott összetörik. Aztán 54-ben egy politikai vicc miatt őt kivonták egy fél évre a forgalomból, így amikor innen a Béla téri kis rácsos épületből kiszabadult, akkor nem maradhatott Szekszárdon. Szerencsén volt egy hajdani tanulótársa, Kéner Imre bácsi, az volt a Szerencsi Csoki gyár igazgatója, mondta neki, Feri, gyere föl ide, itt megkapod a cukorka üzem vezetését. Hát így is történt, fölment, és amikor bement az üzembe, akkor látta, hogy a régi saját gépeivel kell neki dolgozni. Szóval ez egy megható történet, érdekes, de tanulságos tud lenni a későbbiekre is talán még, reméljük nem. Aztán édesapám, ő volt a legfiatalabb,
Ő megmaradt a mézes kalácsosság mellett elsődlegesen. Neki is volt egyébként a süketkorzon, mondjuk így, a süketkorzon cukrászdája, melyet aztán ugyancsak a többiekkel együtt államosítottak, és onnantól kezdve csak mézes kalácsot csinált, illetve az 50-es évek elején levő megszorítások miatt le kellett adni az ipart, akkor elment a vendéglátóhoz a cukrászüzembe dolgozni. Hát hol dolgozott volna, mint a bátyának, a Perényi Karcsi bácsinak az üzletébe, ami szintén államosítás volt, de egy jó év után vissza tudta kapni az ipart, és onnantól kezdve egészen 90-ig, amikor nekem átadta a stafétabotot 75 éves korába, addig ő csinálta az ipart. Ugye úgy nézett ki, hogy a leszármazottak azok ott nőtek föl, mi is ott nőtünk föl a hugommal együtt a kis édesipari műhelybe. Ugye nekünk is megvolt mindig a gyerekkori reszortunk, cukorkacsomagolás, lehetne sorolni, hogy pillikőrös üvegforgatás, stb. Ez a gyerek feladata volt. És hát valahogy így beivódott az ember szervezetébe a szakma iránti tisztelet, szeretet. Hát engem már irányítottan küldtek 14 éves koromban Pestre az élelmiszeriparba, élelmiszeripari technikumba tanulni. Ott a sütő- és édesipari szakon végeztem. Szerettem a kollégákat is, a mai napig minden évben, akik még élünk, találkozunk Pesten. Mindegy, hogy Moson-Magyaróvár vagy Miskolc. Sajnos az egyik legjobb barátom, akivel egy ágyon aludtunk 4 évig a Vaságyon a kollégiumban, 32-en egy szobába. Ő már sajnos meghalt. Ő volt egyébként a Győri Keksznek az igazgatója. Egyáltalán nem érzem most már kényszernek, de gyerekkoromban se éreztem kényszernek. Azt a részét éreztem kényszernek, amíg a haverok fociztak, én meg mitén puszedlit rakosgattam, vagy cukorkát csomagoltam. Na, az a része kényszer volt. Úgyhogy én azt mondtam, hogy ha kirepülök innen a családi fészekből, akkor az életbe vissza nem szállok. És aztán úgy alakult ez a dolog, hogy én Győrbe voltam gimnazista, kollégiumból annak idején. Ötször jöttünk haza, 5 szünetre. Egyébként folyamatosan ott voltunk. Egy év kellett hozzá, hogy elkezdjen hiányozni. Tehát másodikban már nem voltam ellene. Pont úgy alakult a történelem, hogy ez az az év volt, amikor rendszerváltás történt, és lehetőség volt arra, hogy egyéni vállalkozó legyen apu. De csak úgy lett egyéni vállalkozó, hogy megkérdezett engem, hogy volna kedvem folytatni. Akkor már nem volt kényszer, onnantól kezdve saját döntésem, sőt örömmel mondtam rá igent. Egyértelmű volt, hogy bejártak, hát akkor még nagyapám, illetve az ő nagyapjuk, tehát édesapám műhelye üzemelt, és ugyanúgy mehettek be, mint ahogy mi is bemehettünk, tehát megjöttek az iskolából, akkor mentek a műhelybe, hogyha valamit megkívántak, vagy hogyha kellett, akkor kértük, hogy segítsenek, de hát akkor már nem volt olyan mennyiségű a termelés, hogy nagy segítségre lett volna szükség. Rossz mézes kalács igazából nincsen. Más és más mézes kalácsok vannak. Ha valaki beleteszi a szívét, lelkét bármibe, esetünkben a mézes kalácsba, akkor az biztos, hogy jó lesz. Most ugye ezt el tudjuk mondani, hogy mi mézes kalácsunknak a receptje, ez egy 150 éves családi recept, ami apáról fiúra adódott tovább, és receptúrájában egy az egyben megegyezik azzal, amit mondjuk dédapám is készített. Annyi a különbség, hogy a tésztát gép gyúrja be, és nem kézzel kell összegyúrnunk. Onnantól viszont kézzel csinálunk mindent, tehát a nyújtást, gömbölyítést, darabolást, lemezre rakást, és igazából hasonlóan ahhoz, ahogy egy fazekas minden egyes korsót vagy tányért megfog és kiformáz, és így nem lesz két teljesen egyforma tányér, ugyanúgy nálunk sem lesz két egyforma mézes kalács. Most itt, ha mézes süteményekről beszélünk, akkor a két puszedli sincsen egyforma, de még a díszített mézes kalácsoknál sincsen ilyen. Ugye vannak olyan mézes kalácsok, amikből akár több száz darabot kell egyszerre készítenünk. Ha egymás mellé tesszük, úgy néz ki a úgy tömegében, mint hogyha egyforma lenne, de nincsen két egyforma.
És a puszterliban ugyanez, és a mézes süteményekben ugyanígy belemegy az, hogy egyenként fogjuk meg, egyenként dolgozunk, egyenként szeretünk minden egyes darabot. Ő jött, hogy ő akarja. Mind a ketten az öcsémmel együtt Győrbe, a Bencés iskolába, ott jártak a gimibe, és mikor ő másodikos lett, akkor jelezte, hogy ő szeretné ezt a szakmát folytatni. Én mit mondtam, vagy mit gondoltam, az ugye látszik rajtam véleményem szerint, de hasonló voltam egy nyilvánulása édesapámnak, és az ingon megtudta. Úgyhogy ez egy maradandó élmény, vagy érzés, de hát reméljük, hogy még egy pár évig végigkíséri az életemet. A történelem engem nem igazán érdekelt egészen addig, amíg nem szembesültem azzal, hogy az, amit ma csinálok, az 30 év múlva történelem. Tehát amikor a fiammal tanultam a történelmet, akkor döbbentem rá, hogy hát, basszus, én ezt éltem, ezt én megéltem. Onnantól kezdve a történelemre másként nézek vissza. És akkor kezdett, ez pont az az idő volt, mikor a múzeumot is komolyabban kezdtük venni, kezdtük berendezni, kezdtünk gondolkodni rajta, és ez a kettő összeért, ez a két szál összeért, és onnantól kezdve engem nagyon érdekel a történelem. De gyerekkoromban nem így volt. Úgyhogy arra a részére nem figyeltem. Az pedig, hogy a szüleimet, nagypapámat láttam dolgozni, akár külön, akár együtt. Ebben nőttem bele, és nekem ez a természetes a mai napig, hogy keményen dolgozok a napi megélhetésért. Egyfajta predestináció volt, de soha nem volt kényszerítve. Ezt a részét én nem gondoltam, hogy így tovább kell vinni. Engem az egészben az motivált, hogy tehát egy hatalmas örömöt láttam benne, az alkotásban, tehát abban, hogy nem egy reproduktív munkát végzek, vagy nem egy irodába ülök, nekem az nem volt vonzó. Az egésznek a produktivitása, tehát az, hogy kiveszem az autóból a zsáklisztet, behordom a raktárba, és valahol a folyamat végén az elkészített mézes karácsot kiteszem az üzletbe, vagy eladom a valahol, egy fesztiválon, vagy bárhol, vagy az interneten. Ez az egész egy teljes munkafolyamat, és engem ez vonzott. A önmegvalósítás, most egy divatos szó. Tehát hihetetlen örömöt látok az egész munkafolyamatban. Tehát az, hogy én idejövök reggel mondjuk 7 órára, és hazamegyek este, van amikor 4 órakor, van amikor 6-7-8 órakor a húzósabb időszakokban, az egy dolog. Amögé már nem lát be senki, hogy én reggel 4:30-kor kelek, azért, hogy mire dolgozni tudjunk, addigra én e-maileket megválaszoljak, Facebook posztokat írjak, marketing stratégiákat dolgozzak ki. Ezt nem látja senki. De ez nekem ugyanúgy az életem része. Zömmel megmaradtunk, tehát maga a hogyasztásra szánt élelmiszer gyanánt árult mézes puszedli, meg a cukorka, az azt lehet mondani, hogy megmaradt teljesen ugyanúgy, de figurális termékekben ott megváltozott az igény. Ugye a mi időnkben, gyerekkorunkban akkor még a mézes kalács, huszárszi, baba, kerékpáros úttörő, és lehetne őket sorolni, azok voltak a meghatározók. Most már a modernebb időkben a legkülönbözőbb figurákat találják ki az emberkék, és jönnek, hogy ezt azt csináljunk meg. Természetesen ezt már a fiatalok megvalósítsák. Máshogy is gondolkodok,
és máshogy is kell gondolkodni, tehát haladni kell a korral. Itt mióta én ebbe belecsöppentem, tehát mondjuk 18 éves korom óta, amikor elkezdtem a szakirányú tanulmányaimat, először cukrászatot, aztán én az élelmiszeripari főiskolát, én amellett mindig dolgoztam már itthon. A régi recepthez ragaszkodunk, ugye ebbe ugyanazok a nyersanyagok vannak benne, amiket a dédapáink, hükapáink is beletettek, tehát méz, liszt, cukor, tojás, fűszerek. Van benne ugye szódabikarbóna, meg szalalkáli, ezt ma már úgy hívjuk, hogy térfogatnövelőszer, de az anyag az ugyanaz, csak a neve változott. Nincsen viszont benne zsiradék, nincsen benne tej. Ennek sokan örülnek manapság. És ezzel a recepttel készítünk minden mézes süteményt, amit a papa is készített. Az egy olyan időszak volt, amikor édesanyám járt a piacra, kimentünk havonta kétszer a vásárba, és abból megéltünk, eladtunk mindent. Akkor volt egy olyan időszak, hogy elkezdtük teríteni a mézes sütiket Dél-Dunántúlon. Bejöttek a multicégek, azok a kisboltok, akik a mi vásárlóink voltak, tönkrementek. Újra alkalmazkodnunk kellett. Akkor nyitottuk a múzeumot itt a saját üzlet mellé. Elsők között voltunk, akik webáruházat nyitottunk. Tehát a mézeskalács.hu domén, most már nem is tudom, 15 vagy 20 éves. Tehát nem véletlen, hogy megtudtuk ezt a domain nevet szerezni. Tehát rögtön lépni kell, csinálni kell, bele kell állni, dolgozni kell. Szélesítettük a palettát azzal, hogy megtöltöttük például lekvárral, szilvalekvárral, kajszibarack-lekvárral, dióval. Ezzel készítünk például egy töltött mézes süteményt, amit nagyon szeretnek a vásárlóink. Mindig van, mindig akad olyan, ami után szóval az emberek agyába fölvillan az, hogy gyerekkoromban. Hát így jött elő a mácis. Ugye többen emlegették, hogy valamikor a piactéren, ugye, hogy ittuk a finom jeges párás pohárból a márcot, és hát a szilveszternek eszébe jutott, hogy csináljuk meg, és hát hál' Isten azóta szépen felfutott, hát sürítményként áruljuk elsődlegesen. Engem nagyon nehéz kibillenteni az egyensúlyomat. Tehát én a problémákra mindegyikre lehetőségként tekintek. Most, hogy van ez a koronajárvány vírus miatti válság, rögtön azt láttam meg, hogy sokan megijednek. Jó, nyilván elsőre én is megijedtem. Tehát vannak alkalmazottaink, mi van, hogyha ez eltart 2-3-4 hónapot. Nem szeretnénk őket elengedni. Ragaszkodnánk hozzájuk. És szeretnénk is ragaszkodni. És így is állok neki, hogy ha törik, ha szakad, akkor is őket meg szeretnénk tartani. De ugyanakkor vannak benne olyan részek. Az emberek megijednek, hogy nincsen maszk. Akkor én csinálok mézes kalácsból maszkot. Azért, hogy ezt a stresszt oldjam. Tehát ez nekem nem egy olyan munka, amiből kvázi pénzem lesz és meg tudok élni belőle, hanem én erre egy élethivatásként tekintek. Nekem is van 3 gyerekem, az öcsémnek is van 3 gyereke. Úgy, ahogy én nem éreztem azt, hogy errefelé szeretnének irányítani, ugyanúgy én sem szeretném irányítani errefelé a gyerekeimet.
Tehát ha ő azt mondja, hogy ő ebben nem lát örömöt, most ha én korbáccsal ütöm ide, hogy csinálja, és nem lel benne örömöt, akkor mit értem el vele? Ugyanakkor szentül bízok benne, hogy ő is predestinálva van. Úgy, ahogy én voltam, és egyszer a hatból kettő azt mondja, hogy én ezt szeretném továbbvinni, annak nagyon fogunk örülni. Megvannak a jelek, de kamaszodnak. Tehát én legidősebb fiam jövőre fog érettségizni, ha nem halasztják a dolgokat. Tehát ő jövőre fog érettségizni. 3 éve még ezzel szeretett volna foglalkozni. Iszonyatos érzéke van a kommunikációhoz és a marketinghez. Hihetetlen. Most éppen keres. Hogy ide talál vissza, vagy máshova talál, nem tudom, meglátjuk. A középső fiam, ő most azt mondja, hogy ebbe szeretne gondolkodni. A kislányom, ő pedig egy alkotó. Tehát ő most 6-as. Ő neki az élete a művészkedésről, az alkotás, az agya is olyan művész. Tehát sokszor látjuk, hogy máshol jár, amikor beszélünk vele. De ő folyton kézműveskedik, folyton rajzol, folyton fest, mindent csinál. Tehát ő neki abszolút itt volna a helye.